Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Kiszámoló Podcast első epizódjában. Mielőtt belevágnánk a konkrét témánkba, egy kicsit beszéljünk arról, hogy ez miért is jött létre. Azt észrevettük, hogy az embereknek megváltozott a tartalomfogyasztási szokása, ezáltal sokat videós tartalmat fogyasztunk, és a fiatalokat egyáltalában nagyon nehéz cikkekkel elérni, és arra gondoltuk, hogy megnézzük, hogy egy ilyen podcast adásnak mekkora foganatja van az olvasóink és leendő nézőink körében. Mellettem ül Csernok Miklós, ugye a Kiszámoló blognak a szerzője. Miklós, egy kicsit bemutatkoznál, hogyha megkérlek, hogy mit érdemes tudni rólad. Engem mindenki ismer, de hogyha muszáj, akkor kénytelen vagyok. Jó, én írom a kiszámoló.hu című pénzügyi blogot, és ahogy mondta Jani is, azért vagyunk itt, hogy most egy videóformátumban is elérjük az embereket. Aki véletlenül nem ismerni, ha van még ilyen ebben az országban, az én csodálatos blogomat, itt beszéltük az előtte, hogy a legjobb, amit szeretek magamból, az a szerénység, de viccet félretéve, ha valaki nem ismeri a kiszámoló.hu weboldalt, akkor nézzen rá, személyes pénzügyekről van szó, hogy hogyan csinálj a pénzügyi életedben. Én pedig Herceg János vagyok, és én azért felelek, hogy ma ez a beszélgetés rendben menjen, és próbálok Miklósnak méltó partnere lenni ebben a beszélgetésben. A mai adásvázunk az az, hogy a kisvállalkozói pénzügyi hibák, és ma erről fogunk beszélgetni, de mielőtt konkrétan a témába belevágnánk, beszéljünk egy kicsit arról, hogy miért akar valaki ma vállalkozó lenni. Ez egy nagyon jó kérdés. Ugye legtöbben azért szeretnének vállalkozók lenni, mert vagy többet szeretnének keresni, vagy elegük van a főnökükből, és azt gondolják, hogy ha vállalkozók lesznek, akkor az életük sokkal egyszerűbb lesz. Ez mind a kettő lehet igaz, csak az a baj, hogy ez nem feltétlenül így van. Nagyon sokan úgy ugranak bele a vállalkozásba, egyrészt nem is tudják, hogy mit szeretnének elérni a vállalkozással. Ugye van az okos mondás, hogyha nem tudod, hogy hova tartasz, hogy mi a cél, akkor egyetlen cél se lesz kedvező a számodra. Ezt a rómaiak mondták a hajózással kapcsolatban. Tehát az első, amit át kell gondolnod, hogy miért akarsz vállalkozó lenni. Milyen több időt szeretnél, több pénzt szeretnél keresni, mit szeretnél elérni. Egy kezdő vállalkozásnál nagyon nagy célokat kitűzni, hogy majd csiliárdos leszek ekkor meg akkor, tehát ez nyilván nincs értelme, de azért gondold át, hogy mi az, amit elvársz a vállalkozással kapcsolatban. Ha azért szeretnél vállalkozó lenni, mert kevesebbet szeretnél dolgozni, akkor van egy rossz hírem, valószínűleg sokkal többet fogsz. Mert most te bemész egy céghez, és van egy feladat, amit el kell, hogy végezzél, legyél akár egy programozó, legyél egy pék, legyél egy építész, egy tervező, bármi, és azt ott elvégzed, délután 5-kor becsukod a számítógépet, és hazamész. Ha vállalkozó vagy, rengeteg minden egyéb dolog is a tiéd lesz, ügyfélszerzés, marketing, pénzügy, a problémák kezelése, kapcsolattartás az ügyfelekkel, rengeteg olyan feladat szakad a nyakadba, amire nem biztos, hogy fel vagy készülve, sőt, őszintén biztos, hogy nem vagy felkészülve. Amivel semmi baj nincsen, mert ezek tanulható dolgok, viszont meg is kell tanulni. Egy jó értékesítő az nem születik. Nem születünk jó értékesítőnek, hanem azzá válunk. Meg kell tanulnod, hogy mitől leszel jó értékesítő. Mert hiszen el kell majd magadat adni. Ha már is szóba került, nem akartam erről beszélni, de ha szóba került, nagyon fontos, hogy attól jó egy értékesítő, hogy felméri az ügyfelek igényét, és arra kínál megoldást. A jó értékesítőnek 7 dolgot kell csinálni, ezt írd fel, ezt a 7 dolgot, kérdezni és kérdezni. Mert az ügyfélnek van egy problémája, amit te szeretnél megoldani, és ezt úgy tudod meg ezt a problémát, hogyha megkérdezed tőle.
hogy mi az, amit szeretne, rávezeted arra, hogy a kérdésekkel, sokszor ő se tudja, hogy mit szeretne, rávezeted a kérdésekkel arra, hogy mi a problémája, és pontosan tudod, hogy mi az, amire szüksége van. Tehát a lényeg az, hogy ne azt akard eladni, ami neked van, hanem azt próbáld meg eladni, amire az ügyfélnek szüksége van. Hogyha ezt nem tudod, hogy mire van szüksége, akkor nem fogod tudni neki eladni. De vissza a pénzügyekhez. Tehát miután tudod, hogy miért szeretnél vállalkozó lenni, miután rájössz arra, hogy mit kell tudnod vállalkozóként, utána vágj bele a vállalkozásba. Nagyon fontos, hogy ne ugorjál a betonra hasast, vagyis ne úgy kezd a vállalkozásodat, hogy fölveszek 20 millió forint hitelt. Mert egyáltalán nem biztos, hogy ez a vállalkozás működőképes lesz. Beszéltük, hogy vagy szó volt arról, hogy sok mindent meg kell tanulnod. Attól, hogy te egy jó szakember vagy, még nem leszel jó vállalkozó. Attól, hogy te egy jó programozó vagy, attól, hogy te egy jó, nem tudom, mindegy milyen szakmát mondok, hogy jó vagy a saját szakmádban, attól te még nem leszel jó vállalkozó. És volt egy ügyfelem, mert 2 ügyfelem, mindegy, ők voltak egy vidéki nagyvárosban a legjobb pékek. És kitalálták, hogy ők nem akarnak másnak dolgozni, hogy más vigye el a hasznot, ők nyitnak egy saját pékséget, és abból lesznek csiliárdosok. Mivel nagyon jó szakemberek voltak, így bátran belevágtak, fölvettek a házukra, már nem emlékszek, mondjuk 50 millió forint hitelt. Ugye az a baj a pékséggel, hogy azt nem lehet tőke nélkül elkezdeni. Azt nem lehet olyat csinálni ebben a szakmában, hogy elkezdem kicsiben, és akkor majd felnövök. Venni kellett kemencéket, venni kellett dagasztókat, meg teherautókat, meg ládákat, meg mindent venni kellett. Bátran berakták a pénzt, és kiderült nagyon gyorsan, hogy attól, hogy jó pékek, még nem jó vállalkozók. Megsütötték a legjobb kiflit meg pereszet a városban, csak nem bírták eladni. És akkor kerültek hozzám, mint pénzügyi tanácsadóhoz, amikor nem tudták, hogy tudnak kimászni a hitelből. Tehát, mert azt gondolták, hogy azért, mert jó pékek, akkor jó vállalkozók is lesznek. Ha szeretnél vállalkozni, ugye mondtam, hogy ne ugorjál hasast a betonra, kezd el munka mellett. Kezdj el egy olyan vállalkozást, amihez nem kell több pénzt berakni, mint ami neked otthon van, tehát ne vegyél föl rá hitelt, és kezdj el munka mellett vállalkozni. Amikor már kezd beindulni a vállalkozásod, utána én például azt csináltam, hogy a legutolsó munkahelyemre már csak eleve 6 órát vállaltam el, 6 órára mentem el, hogy legyen időm mellette a vállalkozást csinálni. És amikor eljutsz arra a pontra, hogy a munkahelyed már nem a jövedelmed forrása, fő forrása, hanem éppen, hogy a pénzkeresetednek a gátja, tehát már többet keresnél, ha teljes idejű vállalkozó lennél, mint ha valakinek dolgoznál 8 órában, hogy akkor bőven ráész még kilépni a tisztán vállalkozói létbe. Tehát a legjobb vállalkozás az, amit el tudsz kezdeni munka mellett, és egy idő után át tudsz nyergelni a főidejű vállalkozásra. Mielőtt adok szót Janinak is, mert szegény csak itt ül és néz, én meg mondom a monológot, annyit még szeretnék hozzátenni, hogy ha te úgy vagy vállalkozó, hogy a saját idődet adod el, akkor te nem vállalkozó vagy, hanem a saját magad alkalmazottja. Tehát ha a te vállalkozásod a te mindennapi munkádtól függ, te vagy az, aki a munkát elvégzed, akkor te a saját magad alkalmazottja vagy,
és akkor leszel majd igazi vállalkozó, amikor már ezt a munkát ki tudod adni másnak. De itt most abba hagyom, mert tényleg már nem tudom hány percet csak én beszélek, úgyhogy tedd fel a jó kérdéseidet, Jani, kérlek. Oké, akkor mehetünk tovább. Igazából számomra ez így világos eddig, amit elmondtál, de ugye itt, amikor mondjuk egy munkahelyen dolgozok még, és mellette vállalkozok, akkor mindig előfordul az, hogy nagyon hektikus a bevétel. És hogy mit lehet ezzel kezdeni mondjuk egy kezdő vállalkozónak, hogy amikor hogy egyik hónapban mondjuk jól keres, el tud vállalni 2-3 projektet, utána azok, ahogy elmennek, nem lesz helyette új ügyfél. Szerinted itt mi a megoldás? Ez nem is akkor probléma a hektikus bevétel, amikor még dolgozol, hanem amikor már nem. A legtöbb kisvállalkozó ez ilyen bináris alapon működik, vagy van pénz mindenre, vagy nincs pénz semmire, és ezt nagyon egyszerű módon ki tudod védeni. Ez nagyon gyakori, hogy most ebben a hónapban kaptam 3 milliót, és akkor így szórom a pénzt, aztán 2 hónapig semmi, és akkor nem tudok még megélni se. Adjál magadnak fizetést. Nem feltétlen adózási szempontból mondom ezt, hanem legyen egy külön számlád, ez lehet egy Revolut számla, egy Wise, tök mindegy, akármilyen számla, és oda minden hónapban utalj ki magadnak egy fizetést, most ez lehet 400 000 forint, 700 000, 1,5 millió, lényegtelen. Ezt a számlát mindig törzs fel pénzzel, és vagy legyen mindig egy tartalékod, és tegyél át a költős számládra, most maradjunk mondjuk 700 000 forintnál, és ebből éljél. Ezt a 700 000-et akkor is utald át, ha semmi bevétele nem volt a cégnek, de akkor is csak 700 000-et utaljál át, hogyha abban a hónapban 4 milliót kerestél. Tehát, hogy ezzel ki tudod egyenlíteni azt, hogy hektikusan jönnek be a pénzek, nem esel át a ló egyik oldalára se, nem fogsz milliókat költeni, amikor sok pénzed van, meg nem fogsz éhezni, amikor kevés. Minden személyes pénzügynek az alapja az, hogy van 6 havi vésztartalékom. És ez így van akkor is, ha vállalkozó vagy. Tehát, és ugye eleve akkor tudok elkezdeni vállalkozni, hogyha ez a 6 havi vésztartalék megvan. Számold össze, hogy most vagy egyedülálló vagy család, tehát, hogy vagy te, vagy a családod mennyiből él egy hónapban, beleértve a hiteltörlesztőket, a mindent. Ezt szorozd meg 6-tal, és az első dolog az, hogy ezt a pénzt gyűjtsd össze. És ehhez a pénzhez soha nem nyúlunk, csak akkor, hogyha gebasz van, hogyha megbetegszek, ha munkanélküli vagyok, ha bármi ilyen van, és ez a pénz mindig megvan. Ez megvan akkor is, ha alkalmazott vagy, meg akkor is, ha vállalkozó. És emellett, ahogy beszéltük, csinálj egy olyan számlát, amiről a család, vagy te, hogyha egyedülálló vagy, költöd a pénzt. És ez minden hónapban legyen egy fix összeg, még egyszer akkor is, hogyha 5-ször annyit kerestél, meg akkor is, hogyha semmit. Ez egyébként most pont az a gondolat jutott az eszembe, hogy ez a vállalkozót felkészíti az első alkalmazottra is. Mert ugye, hogyha fizetést kell adni, akkor effektíve ugye azt már félre tudja tenni, és az egy nagyon jó tartalék lesz már ahhoz, hogyha mondjuk megjön az első alkalmazott. Igen. Mert ott egy nagy szakadék van, vagyis én azt látom, hogy aki mondjuk saját magát foglalkoztatja, és úgy vállalkozó, mondjuk egy önfoglalkoztató, annak azt nagyon nehéz meglépni, hogy ugye egy fizetést ki tudjon szakítani majd az első alkalmazottjának. Igen. Hát itt nagyon sok érdekes dologról lehet beszélni. Az első, hogy amikor te már igazi vállalkozó leszel, tehát nem önalkalmazott, hanem tényleg vállalkozó, nagyon fontos, hogy tud majd delegálni a munkákat. Én azt látom, hogy rengeteg kisvállalkozó, aki már 15-20-30 emberrel dolgozik, megmarad azon a szinten, amikor ő még mindent ő intézett. És minden részterületet ő akar úgymond mikromenedzselni, tehát ő akarja intézni a honlapot, az értékesítést, mindent ő akar intézni, és ennek az a vége, hogy semmi nincs soha elintézve. Tehát a későbbiekben majd, ha már sikeres vállalkozó vagy, nagyon fontos, hogy át tud adni a munkát embereknek.
a főnök, a tulajdonos, az nem a csatár, aki a legtöbbet dolgozik a futballpályán. Tehát a főnöknek nem az a dolga, hogy ő fussa a legtöbbet, meg a legerősebben, meg ő húzza a legjobban a lovaskocsit. Ő az edző a pálya szélén, vagy ha már lovaskocsi, akkor ő a kocsisabakon. Tehát neked majd vállalkozóként nem az lesz a feladatod, hogy a legtöbbet dolgozd, hanem hogy a többieket rávedd arra, hogy mindenki teljes erőbedobással dolgozzon. Tehát neked ezt kell majd megtanulni, hogy valódi főnök legyél, hogy valódi irányító legyél, tehát ne te fuss a legtöbbet, hanem te mondd mindenkinek, hogy hova fusson. Ez nagyon fontos dolog. A növekedés. Rengeteg olyan céggel találkoztam, ahol növekednek, csak azt nem tudják, hogy miért. Volt egy srác, bútorokat javított háznál, volt egy segédje, volt egy szakadt furgona, kiment házhoz bútorokat javítani. És csillió forintokat keresett az egy emberével, meg a szakadt furgonával. És kitalálta, hogy ő elkezd növekedni. Mert ugye az milyen jó, még több emberem van, és nagy leszek. Ott tartott a végem, amikor beszéltünk, volt már egy bérelt telephelye, volt valami 25 vagy 35 alkalmazottja, már bútorgyártással is, javítással is, már mindennel foglalkoztak, és azt mondta, hogy kevesebbet keres, mint amikor egyedül dolgozott. És akkor fölmerül a kérdés, hogy ezt miért csinálod. Ha te jobban keresel akkor, amikor egy segéded van, meg egy szakadt furgonod, akkor miért akarsz növekedni? Inkább maradj kicsi, és keres többet, mint hogy legyél nagy, és keres kevesebbet. Volt olyan, egy másik cég, az talán marketinggel foglalkozott, hogy dolgoztak 30-an, és a főnök hazavitt havonta nettóba adózva 2 millió forintot. Ennek mi az értelme? 2 millió forintot megkeresel úgy, hogy elmész redőnyösnek, vagy klímásnak, vagy valami, és egymagad dolgozol. Ha neked 30 embered van, akkor valamit nagyon rosszul csinálsz, hogyha csak neked, mint tulajdonosnak, aki berakja a tőkéjét, aki kockáztat, aki mindent csinál, Minden felelősséget visel. Így van, hogyha csak annyit marad, mint egy jobb alkalmazottnak. És akkor itt ugye, ha vállalkozó akarsz lenni alkalmazott helyett, az a minimum cél, még akkor is, hogyha önfoglalkoztató vállalkozó maradsz, hogy legalább 3-szor annyit keressél, mint alkalmazottként keresnél. Miért? Az első, hogy már most nem biztos, hogy észreveszed, de például nem dolgozol egy évben legalább 35 napot, és mégis kapsz rá fizetést. Ha beteg vagy, kapsz táppénzt. Fizetik a céges mobilodat, lehet, hogy autót is kapsz, tehát van rengeteg olyan bevételed, amit nem veszel észre, mert nem számolsz vele. Nincsen pénzügyi felelősséged, nincsen kockázatod, nincsen fejfájásod azért, mert valaki nem fizet, mert bepereltek károkozásért, felelősségbiztosítás, stb. Tehát, hogy ha nem keresel minimum 2, de inkább 3-szor annyit vállalkozóként, mint alkalmazottként, akkor bele se vágj. És akkor most mondok ennek az ellentétjét, hogy viszont ha úgy érzed, hogy tovább szeretnél lépni, akkor viszont muszáj vállalkozónak lenned. Azért, mert akármennyit keresel egy cégnek, akármilyen ügyes vagy, okos vagy, mindig lesz fölötted egy plafon, egy fizetési plafon, az pedig az, hogy azt a munkát, amit te csinálsz a cégnek, azt mennyiért vállalja el valaki ugyanolyan minőségben.
Lehet, hogy én nagyon ügyes ember vagyok, ugye mondtam már, hogy nagyon szerény vagyok, és ez leginkább, amit szeretek magamban, de egyébként ez viccelek, tehát nem vagyok én beképzelt, ne vegyétek komolyan. Remélem. Tehát, hogyha én nagyon ügyes vagyok a cégnél, és keresek a cégnek havi 20 millió forintot, akkor se fogok többet keresni 1,5 millió forintnál havonta, hogyha az én munkámat ugyanilyen minőségben valaki más 1,5 millió forintért elvállalja. Tehát ha én szeretnék 1,5 millió forint helyett 5 milliót, vagy 10 milliót, vagy akárhány milliót keresni, akkor mindenképp muszáj vállalkozónak lennem. Tehát amikor azt mondom, hogy gondold át, hogy akarsz-e vállalkozó lenni, és hogyan tudsz vállalkozó lenni, akkor nem lebeszélni szeretnélek a vállalkozásról. Én igyekszek mindenkit rábeszélni, de illúziók nélkül. Tehát, hogy van a Bibliában egy ilyen példabeszéd, hogy aki építkezni akar, az először üljön le, számolja át, hogy mennyibe fog ez kerülni, hogy nehogy félúton elfogyjon a pénze, és ott maradjon pénz nélkül egy félkész épülettel. Tehát fontos, hogy ülj le, számold át a költségeket, és az nem feltétlenül anyagi költség, hanem sokkal többet kell dolgoznod, az első 2-3 évben lehet, hogy kevesebbet fogsz keresni, mint alkalmazottként, sok mindent meg kell tanulnod, amit eddig nem kellett, viszont ha ügyesen csinálod, akkor biztos, vagy nem biztos, de valószínű, hogy többet fogsz keresni, mint alkalmazottként kereshetnél. És ugye nagyon sokan félnek vállalkozni. És a félelem, bármilyen félelem mindig lebénít. És nagyon sokan nem merik otthagyni a langyos pocsolyát. Én ezt így hívom szépen, hogy a langyos pocsolya. Az emberek elvégeznek egy iskolát, aztán elmennek egy munkahelyre, beülnek a langyos pocsolyába, és várják, hogy annyi pénzt kapjanak, ami nekik elég. Beszélsz emberekkel, megkérdezed, hogy az elmúlt 3 évben, az elmúlt 5 évben mit csináltál azért, hogy többet keressél, és a válasz az esetek 95%-ában az, hogy semmit. Neked folyamatosan képezned kell magadat, neked folyamatosan előre kell lépni, hogy egyre értékesebb ember legyél minden területen, de szakmai területen is. És az emberek ülnek a langyos pocsolyában, és akkor fölmerül az ötlet, hogy lehetne vállalkozó is. Hát lehetnék, de hát az annyi minden, az úgyse fog menni, meg ezért, meg azért, és élete végéig megmarad egy rosszul fizetett alkalmazott. És a félelem az egy ilyen blokkoló dolog, hogy attól félek, hogy mi lesz, ha elkezdek vállalkozni. Azt szoktam mondani az embereknek, hogy gondold végig, mi a legrosszabb, ami történhet, ha elkezdesz vállalkozni. Vannak gyógypedagógusok, masszőrök, stb., akik valahol dolgoznak egy marék rizsért. Miközben, hogyha vállalkozók lennének, akkor tudnának 5-ször annyit keresni. Sajnos ezek az emberek, ápolók, gyógypedagógusok, ezek borzasztóan alulfizetettek. És vannak ügyfeleim, ilyen gyógytornász, meg ilyenek magánba, és úgy keres 2,5 millió forintot havonta, hogy nem kapsz hozzá időpontot csak fél évre, mert úgy tele van a naptárja. És akkor mondom neki, hogy mi a legrosszabb, ami történhet. Eljössz a cégtől, de lehet szoftverfejlesztő is, tehát most nem feltétlen a rosszul fizetett munkákról beszélek. Mi a legrosszabb, ami történhet? Belevágsz a vállalkozásba, és fél év után kiderül, vagy 1 év után, vagy 1,5 év után, hogy ez neked nem megy. És akkor mi van? Még mindig visszamehetsz rosszul fizetett gyógytornásznak, vagy jól fizetett szoftverfejlesztőnek, vagy teljesen mindegy. Tehát vagy azért, mert jó szakember vagy, és azért mehetsz vissza akár sok fizetésért bármikor, vagy azért, mert olyan rosszul keresel, hogy
örülnek, ha valaki annyiért elvállalja a munkát, tehát bármikor van visszaút. Ugye beszéltük azt, hogy ne hitelből kezdj el vállalkozni. Beszéltük azt, hogy legyen 6 havi vésztartalékod. Hogyha ez a 2 megvan, akkor bátran kezdj el vállalkozni. És az se baj, hogyha belebuksz a vállalkozásba. Mert hiszen nem vettél föl rá hitelt, stb. Én dolgoztam egy cégnél, egy izraeli tulajdonú cégnél itt Magyarországon, ami befutcsolt. Olyan terméket akartak behozni, ez egy ilyen levendulaolajjal illatosított, exkluzív melegítő párna, amire nem volt igény Magyarországon. A magyarok nemhogy exkluzív, meg levendulaolaj, meg mit tudom én, milyen puccos melegítő párnát nem használnak, hanem semmiet. Tehát maga a termék volt rossz. És akkor kérdeztem a főnököt, miután így kvázi csődbe mentünk, hogy ilyenkor mi van. És akkor nézett rám, hogy mi a kérdés. És mondta nekem, hogy figyeljél, belekezdesz 5 vállalkozásba. Abból 3 az garantált bukás, a 4. az egy pozitív 0, és az 5. miatt volt értelme megcsinálni az első 4-et. Hogyha te nem tetted magad tönkre a vállalkozással anyagilag, akkor nyugodtan lehet, nincs az a baj, hogy nem sikerül. Lerázod magad, és újra kezded. Mi lehet az oka annak, hogy nem sikeres a vállalkozásod? Az első, akkor majd kezdjük hátulról, hogyha már is szóba került, olyat árulsz, amire nincs igény. Rosszul mérted fel a piacot. Tehát van, amikor ezt nem lehetett megjavítani, mert maga a termék remek volt, mert Németországban, Izraelben rengeteg helyen eladtak rengeteget belőle, tehát csak erre a piacra rossz volt az a termék. Tehát ez a legutolsó dolog, amikor olyat árulsz, ami nem jó. Hát akkor le kell vonni a konzekvenciát, hogy nem ebből fogunk meggazdagodni. Nagyon gyakori hiba, hogy azért futcsol be a vállalkozásod, mert túl olcsó vagy. Miklós, majd lehet, hogy még ebbe belemennénk. Jó. Hanem haladjunk így a pontok szerint, nem akartalak megzavarni. Nagyon szép monológot adok, és Jani mindig beleszól, amikor már éppen belelendülök. Megzavarlak. Szóval csak annyi, hogy ugye most még a vállalkozás indításról volt szó, és akkor még talán arról lehet, hogy érdemes lenne beszélni, hogy most milyen vállalkozási formát érdemes indítani annak, aki mondjuk az élete első vállalkozását szeretné, és akkor meg konkrétan utána már belemennénk a pénzügyi részébe, és akkor már ezek mind fel vannak írva, amiket már most elkezdtem mondani, de akkor haladjunk pontok szerint, hogyha így megfelel neked. Janinak is szót kell adni, tehát ne bocsássatok meg neki, most azért vagyunk ketten, hogy ő is szózusson. Jó, ha jól értem a kérdést, hogy milyen vállalkozási forma, hogyha erre gondoltál, hogy egyéni vállalkozó, vagy Kft. Vagy hasonló, én nagyon sokszor nem értem, hogy egy mikrovállalkozás például miért csinál Kft-t. Tehát a Kft-vel keresni 2 millió forintot havonta az olyan, mint amikor ágyúval lövünk verébre. Egy Kft-t bár könnyű megnyitni, de nagyon nehéz bezárni. Egy egyéni vállalkozás nagyon könnyű megnyitni, és ugyanilyen könnyű bezárni is. Tehát addig, amíg te nem nőttél egy bizonyos méret fölé, ne akarjál Kft-t csinálni, hanem kezd el egyéni vállalkozásba. Ahogy beszéltük először, másodállású vállalkozásba. Ha pedig 2 vagy 3 akartok közösen dolgozni, erősödni sokat beszélni, de nem lehet, akkor pedig lehet, hogy egy BT-vel kellene kezdeni. A Kft-nek az egyetlen előnye, ugye benne van a nevében, hogy korlátolt felelősségű társaság, tehát, hogy nem korlátlan a felelősséget, most ezt kicsit ki kéne bontani, most nem fogjuk. Tehát annak van értelme a Kft-nek, csak nem kezdésnek. Tehát én amondó volnék, hogy bátran menj be az önkormányzathoz, vagy intézel online, teljesen mindegy, és egy egyéni vállalkozói
ként kezd el a dolgot. Most ebben nem mennénk bele a könyvelési részébe, valószínű, hogy kezdésnek egy általányadós vállalkozással jársz a legjobban, de most ebben mondom, nem megyünk bele. Keress egy jó könyvelőt, vagy menj be, sokan eszükbe se jut, menj be a NAV-nak, az adóhivatalnak az ügyfélszolgálatára, és kérje segítséget. Azért vannak, tehát bátran használd ki őket. A lényeg az, hogy mielőtt még elkezdesz vállalkozni, nézz utána az adózásnak is, hogy például, hogyha te nem kereskedéssel akarsz foglalkozni, hogy eladsz, veszel dolgokat, de lehet, hogy akkor is, hogyha azzal akarsz foglalkozni, először érdemes áfamentesnek elindulni, és majd amikor már több áfás kiadásod lesz, stb., akkor még mindig áttérhetsz az áfakörös dologra, de még egyszer ez egy szintén egy nagy téma, most erről nem fogunk beszélni. Keress egy jó könyvelőt, adótanácsadót, ha senkit nem ismersz, akkor menj be a NAV-hoz, és ott ezt kérdezd meg. Még csak egy kiegészítő gondolat, hogy amint megalapítod a Kft-t, az sokkal nehezebb a pénznek a kezelése is, hogy hogyan adsz magadnak fizetés, vagy azokat a pénzeket hogyan veszed ki, míg egy általányadónál ez egy sokkal egyszerűbb. Igen, általányadónál azonnal tiéd a pénz. Tehát amit megkerestél abba a hónapba, az bátran el is költheted, mert pénzforgalmi szemléletű, mindegy, nem hagyom, hogy kibontsd. Nem most fogom ugye megtanulni. A lényeg az, hogyha viszont Kft. vagy más adózást választasz, akkor amit megkeresett a vállalkozásod pénzt, az nem a tiéd. Azt nem költheted el évközben, csak majd akkor, ha a következő évben kivetted a cégből leadózva a pénzt. De még egyszer mondom, ez már másik téma, talán egyszer lesz erről is szó. Oké. Most tételezzük fel, hogy már van egy sikeresebb vállalkozásunk, ami már működget, és akkor nézzük, hogy milyen pénzügyi hibákat követhetünk el mondjuk benne. Te azt vallod, és én ebben hiszek, hogy sikeres pénzügyek nélkül nincsen sikeres kisvállalkozás, és ehhez a legelső pont, ami csatlakozik, az a havi működési költség. Hogy mit jelent ez pontosan, ezt el tudnám nekünk magyarázni? Igen, rengeteg emberrel beszéltem már, akik meg voltak győződve, hogy milyen jó megy a vállalkozás, és nem értették, hogy miért szegények mégis, meg miért van rengeteg adósság. Nagyon sok ember, hát nem akarok ilyet mondani, de mégis fogok, szerintem a legtöbb kisvállalkozónak fogalma sincsen, hogy mennyit keres. Tehát úgy gondolja, hogy sokat kér, és akkor neki ennyi az anyagköltség, ennyi a munkaerőköltség. Vagy csak soknak hangzik, amit elkér. És rárak 50%-ot, és hogy az úgy rendben van. És akkor segítsek, de mégis, hogy miért nincsen pénz. Tehát nagyon egyszerű a dolog, hogyha te vállalkozó vagy, és nincsen pénzed, akkor te nem keresel sokat. A probléma az, hogy nem tudod kiszámolni, hogy mennyi a valódi költséged. Volt egy fémipari vállalkozás, és akkor találjam meg a hiányzó pénzt. A lyukat. A lyukat, ahol elfolyik a pénz. 4-5 alkalmazottjuk volt, már nem emlékszek, és akkor mondom, hát akkor beszéljük át a dolgokat. És mondják, hogy mindennel foglalkoztak, ha bementél, hogy neked eltört a fűkaszának a tengelye, akkor ők neked esztergáltak 12 000 forintért egy másikat. Ami a boltba egyébként került 25 000 forintba, úgyhogy boldog-boldogtalan ment fűkasza tengelyt, meg ehhez hasonló pisztisári dolgokat csináltatni velük. És mondom, például ezt a fűkasza tengelyt, mondom, ezt hogy számoltuk ki, hogy ez megéri 12 000 forintért? Hát a rezsi óradíjunk az 10 000 forint, és mondom, miért 10 000 forint a rezsi óradíjatok? Hát mert mindenki ennyivel számol. Jó, de mondom, miért ennyi? Hát mert mindenki ennyivel számol a piacon. Jó, de mi van benne? Hát mindenki ennyivel számol a piacon. Hát mondom, lehet, hogy megtaláltuk a probléma forrását. Mondom, hogy számoltátok ezt ki? Kiderült, hogy sehogy. Hogy kellene ezt kiszámolni? Ugye kellene mondjuk gépek egy fém megmunkáláshoz.
Az egyszerűség kedvéért veszel egy gépet 10 millió forintért. Az, hogy veszel egy gépet 10 millió forintért, az azt jelenti, hogy kiveszel a bankból pénzt, vagy most ne cifrázzuk, mondjuk, hogy kiveszel a bankból pénzt, ez a pénz jelenleg az államkincstárnál 7%-kal kamatozna. Tehát amikor én beteszek egy gép vásárlásába 10 millió forintot, ugye ez csak egy példa, mert lehetne 100 millió is, meg 3 millió is, berakok 10 millió forintot egy gép vásárlásába, ahelyett, hogy kamatoztatnám az államkincstárba 7%-on, azonnal évi 700 000 forintot bukok azon, amit úgy hívnak tudományosan, hogy tőkeköltség. Amikor nekem van egy vállalkozásom, amiben én pénzt tartok, annak van egy tőkeköltsége. Ha van 200 milliós árukészletem, annak csak a tőkeköltsége 14 millió forint évente. Ha veszek egy 10 milliós gépet, annak csak a tőkeköltsége 700 000 forint évente. Tehát annak a gépnek a rezsi óradíja úgy kezdődik, hogy a bekerülési költségét, a 700 000 forintot évente lebontom munkaórákra, amennyit az a gép megy. Egy ilyen gépet ki kell dobni 9 év után. Vagy 12, vagy 15, most lényegtelen, csak hogy könnyű legyen számolni. Vagy nem kell kidobni, 9 év után 1 millió forintot fog érni ez a gép. Ezt hívják amortizációnak, hogy csökken a gépnek az értéke. Ha nekem egy 10 milliós gép 9 év múlva 1 milliót ér, akkor az amortizációs költségem arra a gépre évi 1 millió forint. Akkor már csak az amortizáció és a tőkeköltség 1,7 millió forint évente. Igyekszem gyorsan, hogy Jani szóhoz kerüljön. Aztán azon a gépen dolgozik egy ember. Mennyi annak az embernek a fizetése? Ugye hazavisz nettóba 500 000, 1 milliót akármennyit, arra még az adók, a nyugdíj, a járulékok, mindent még rá kell számolni. És egy ember dolgozik elvileg 22 napot egy hónapban, de ez nem igaz, mert van szabadsága, fizetett ünnepek, stb. Egy ember 18 napot, egy alkalmazott 18 napot dolgozik egy hónapban. 18-szor 8 óra, ezt elosztom a fizetésével, mindjárt azt is rá kell raknom az amortizáció meg a tőkeköltség mellé. Nem csak olyan ember van a cégbe, aki pénzt termel közvetlenül, hanem van könyvelő, meg adminisztrátor, meg egy csomó minden, az ő költségeiket is rá kell terhelnem a gépnek a munkaórájára. A klímákat évente ki kell takarítatni, és 12 évente meg cserélni kell a klímákat. A notebookokat 3 évente cseréljük. Az autókba áll a pénz, tőkeköltség, amortizálódik amortizációs költség, van a cégben 3 autó, azt is rá kell a munkaórára számolnom. A tanácsadók díját, a kifestését a műhelynek, a parkolási díjakat, a rengeteg ilyen apró költséget mind rá kell számolni erre a munkaórára. És kiszámoltuk a cégnél a 12 000 forintos rezsiköltség, kijött, most már nem fogok hülyeség mondani, 25 000 forintra. És itt még nincsen vége a történetnek. Ha akarok fejleszteni, ha akarok növekedni, akkor annak a növekedésnek is a költségét, akarok egy új üzlethelyiséget, egy új raktárat, egy új gépet, stb. Azt a pénzt, ami kell majd az új raktárra, az új üzlethelyiségre, vagy az új gépre, azt ma kell megkeresnem. Mert ha nem keresem meg, akkor majd 2 év múlva a saját zsebemből fogok visszarakni a cégbe pénzt, hogy meg tudjuk venni
a géped. És azért nincsen pénzed, mert befelé hordod a cégbe a pénzt, és nem kifelé hozod. Tehát miután ráraktuk az amortizációt, a munkaerőköltséget, a járulék, mindent ráraktunk, utána még rá kellett rakni a munkaórára a fejlesztést. És akkor mondtam ennek az embernek, hogy 25 000 forint a nettó rezsiköltség, plusz a fejlesztés költsége 4 000 forint, a te rezsi óradíjad, ahogy most kiszámoltuk, 29 000 forint. És nyilván nem éri meg azt a fűkaszatengelyt 25 000 forint, vagy mennyit mondtam, nem tudom mennyit, 15 000 forintért kiesztergálni, ami tömeggyártásban a boltban 25 000 forintba kerül. És az lett a megoldás ennél a cégnél, hogy az összes ilyen apró munkát kiszórták a francba, bocsánat, elküldtek nem tudom, 5 emberből 3, és csak azokat a munkákat tartották meg, ami ki tudja termelni ezt a 30 000 forintos rezsi költséget, amiben már az amortizáció, már a fejlesztés költsége és minden más benne van, és most abba hagyom, hogy Jani kérdezhessen. Nem, igazából csak összegezzük, ugye, hogy most akkor megvan a működési költségünk, látjuk azt, hogy mennyit keresünk egy hónapba, és ugye innen kapcsolódunk a következő pontra, igen? A rossz árazásra, hogy valószínűleg, hogy túl keveset kérünk. És hogy erre milyen példákat láttál így az életben, meg így a munkád során? Igen, nagyon sok kisvállalkozónak fogalma sincsen, hogy ő mivel fog kitűnni a tömegből, ezért arra gondol, hogyha ő lesz a legolcsóbb, akkor mindenki tőle veszi a dolgokat. Hát ennél nagyobb butaságot nem is csinálhatnál. Neked nem szabad olcsónak lenni, neked jónak kell lenni. Ne azért válasszalak téged, mert te vagy a legolcsóbb, azért választalak téged, mert te vagy a legmegbízhatóbb, meg te vagy a legjobb minőségben dolgozó. Tehát nagyon fontos, hogy becsüld meg a saját munkádat, mert ha te nem fogod, akkor más se fogja. És bátran merjél többet kérni. Például a profit rátád, miután normálisan kiszámoltad, hogy mennyi a valódi költséged, kiderül, hogy 10%. Akkor, ha te árat emelsz 20%-kal, és a költségeid nem változnak, akkor a 10%-os profitráta fölugrik 30%-ra. Ugye, kettő kicsit komplikáltabb, mert vannak fix költségeid, ami mindegy, hogy egy munkád van egy hónapban, vagy 45. Viszont a másik oldala, hogy ez viszont egy csomó olyan költségtől megmenekülsz, ami pedig nem lesz, hogyha, majd mindjárt mondom tovább, hogyha változik a volumen. Tehát nagyjából fogadjuk el, hogy általánosságban, hogyha 10%-ra ráteszel egy 20%-os áremelést, akkor 30% lesz a profitod. 3-szor annyi lesz a profitod, mint eddig. Ha a munkádnak azért, mert 20%-ot árat emeltél, eltűnik a megrendelőidnek a 2/3, ami nem igaz, de tételezzük fel, még akkor is ugyanott vagy, mint addig, csak harmadannyi munkával. És ugye erre mondtam azt, hogy az állandó költséged arányosan nő, viszont ezek a mozgó költségek viszont csökkennek, ha kevesebb a munkád. Tehát, hogy bátran emeljél árat. És ha eltűnnek az ügyfelek ezért, akkor is még mindig nullán vagy. Ha pedig nem tudsz árat emelni, ugye visszatérnek erre a levendulás, nem tudom milyen párnára, az azt jelenti, hogy azért nem, mert rosszat csinálsz. De ha jót csinálsz, akkor tudsz árat emelni. Vannak ilyen mikrovállalkozók, például akik ugye önvállalkozók, például nyelvtanár, vagy fogorvos, vagy marketinges, vagy bármi, amikor toppon van a naptárad,
tehát már nem tudsz új ügyfelet befogadni, mert nem tudod fizikailag azt a munkát megcsinálni, akkor emelj árat 20%-ot. Eltűnik az ügyfeleidnek az 5-öde mondjuk, te még mindig annyit keresel, annyi a profitod, mint előtte, vagy lehet, hogy több, viszont lesz lehetőséged új munkákat vállalni. Vannak rossz ügyfelek, akikkel mindig csak a baj van, akik keveset akarnak fizetni, ezeket nyugodtan szelektált ki, és keres új ügyfeleket. Most nem akarok megint monológot tartani, úgyhogy Jani, légy szíves, kérdezd meg, hogy lehet új ügyfeleket találni. Nem, azt most kérdezd meg is. Akkor hogy lehet új ügyfeleket találni? Köszönöm szépen. A kérdés, jó kérdés. Igen, nagyon jó kérdés. Nagyon sokan kisvállalkozók várják a sült galambot, és ma azt gondolják, hogy majd megtalálnak engem, akinek az én munkámra van szüksége. Ez egy orbitális nagy tévedés. Nagyon fontos, hogy legyen marketinged, a Jani Régent javaslom, mert ezzel is foglalkozik, tehát bátran keressétek. Nagyon fontos, hogy legyen jó marketinged. Mondok egy példát. Volt egy srác, weboldalakat készített, a legnagyobb gondja az volt az életben, hogy nincs elég munkája. És mondom, hogy keresse el munkát? Hát majd aki akar, az megtalál, de ez nem így működik. Mondtam neki, hogy emelje fel a telefont, ne hirdessen, emelje fel a telefont, és a környékén az összes kisvállalkozókat, tehát a maximum 15-20 fővel dolgozó cégeket hívja fel, és mutatkozzon be. Weboldalakat, azokat csinálok, nyomdai munkák, blablabla, és szeretnék kérdezni, hogy esetleg van-e igény ilyen munkára, nagyon szívesen küldök referenciát. Nem megyek be, hogy ezt hogy kell csinálni majd a legközelebb. A lényeg az, hogy beszéltünk 2 héttel később, azt mondta, annyi munkája van, hogy nem győzi. Ha te fölhívsz, szoktam kérdezni ilyen embereket, hogy mennyit szoktál keresni egy weboldalon, mondjuk minden után, mondjuk legyen 200 000 forint. Ha mondom, te 100 céget fölhívsz, abból mennyi lesz, akit érdekel a te munkád? 100-ból. Hát mondjuk 5. Ebből az 5-ből mennyiből lesz munka? Hát mondjuk 3-ból. Tehát mondom, hogyha te 100-at telefonálsz, és abból lesz 3 munka, amin keresel fejenként 300 000 forintot, az azt jelenti, hogy 100 telefonból keresel 900 000 forintot. Vagyis, hogyha akár elküldenek a francba, akár lesz belőle valami, te minden telefonhívással kerestél 9000 forintot. Ha én fizetnék neked, hogy telefonálj nekem, és akár sikeres a telefonálás, akár nem, fizetnék érte 9000 forintot, mennyit telefonálnál egy nap? Odaégne a füledre a telefon, hidd el nekem, és ha nekem tudnál telefonálni, akkor magadnak miért nem tudsz? Persze a dolog kicsit annyiban sántít, hogy ezt a munkát el is kell utána végezni, de legalább lesz munka, amit meg tudsz csinálni. És akkor most jön a Jani kérdése. Oké. Szóval, hogy ugye az árazásnál jártunk, itt 2 aspektus, vagy gondolat jutott az eszembe. Az első az az, hogy ugye mondtad, hogy 20%-os áremelés. De ugyanez játszódik le visszafelé, amikor te csak azért, hogy megkapj egy munkát, te azt mondod, hogy 15%-ot mondjuk engedek. Nem tűnik olyan soknak, de hogy akkor igazából a profitodat azt megfelezted. A haszonnak a felét odaadtad, igen. És ma már az emberek 15%-ért nem. Tehát nagyon fontos, hogy nem azért dolgozunk, hogy elfáradjunk, hanem a profitért dolgozunk. És már nem merek beszélni, mert annyira beszélek. Figyellek, szugerellek. Nagyon gyakran van azt látom, hogy a vállalkozónak a cége a kis mindene, a kis édi-bédi kis gyereke, a szerelemprojekt. Tehát, hogy tolja bele a pénzt, ezzel kell, ezzel fekszik, és mindene a cég. Neked a céged az nem szerelemprojekt, a céged azért van, hogy pénzt termeljen. Tehát, hogy ha a céged nem termel pénzt, akkor valami el van rontva. Volt több olyan cégem, hogy tolták bele már 15 éve a pénzt, az mint egy kis gömbösz növekedett,
és akkor ki tudtak belőle venni évi 3 meg 5 millió forint. A francia növekszik az a cég, hogyha a profit nem növekszik vele együtt. A cégednek egyetlen egy fokmérője van, mennyi pénzt viszel belőle haza. Lehet szociális céged, hogy csak azért van, hogy embereknek munkát adjál, tehát lehet ilyet is csinálni, de akkor az nem vállalkozás, az egy non-profit szervezet. De a fokmérője a munkádnak meg a cégednek, hogy mennyit viszel belőle haza. És egy figyelmeztetés. Lehet, hogy csilliárdokat viszel haza a cégedből, csak mi az, amit föláldozol helyette? Láttam embereket napi 12 órát, meg 15 órát dolgozni, a gyerekei nélküle nőttek fel, és nagyon sikeres volt, mint vállalkozó, és teljes kudarc minden más tekintetben. Ha neked a házasságod, a gyereknevelésed, a mindened a cégedre megy rá, akkor nagyon elszúrtad. Akkor is, ha milliárdokat veszel ki a cégedből. Tehát nagyon fontos, hogy a céged az nem az életed, az a céged az kizárólag a pénzednek a forrása. És a pénz se váljon egy bálvánnyal az ember életében. Így van. Az árverseny csapdája. Itt még beszéljünk arról, hogy nem tudom, hogy ezt mennyire fejtettük ki, vagy hogy még van egy ide gondolatod, bár nyilván van. Túl sok van, igen, elnézést kérek. Szóval, hogy ugye, hogy tudja magát egy kis vállalkozó megkülönböztetni, akinek még mondjuk nagyon erősen él a fejébe az, hogy az árral kell versenyezni? Ugye, itt visszakanyarodnék egy kicsit a marketingre. Akkor akarsz az árral versenyezni, ha nincsen más választásod. Ha van marketinged, akkor van választásod. Az emberek azt gondolják, hogy az olcsó, ha olcsón adom, az jó lesz. Ha az embereknek az olcsó kellene, akkor mindenki már nem tudom, hogy Tesco gazdaságos egyet nem illik, tehát mindenki a legolcsóbb mustárt venné meg a nagyáruházban. Hiszen az a legolcsóbb. Menj el, állj meg a mustárok előtt, vagy akármi előtt, mindegy az áruházba, és nézd meg, hogy az emberek nem az olcsót veszik meg, hanem a jót, amire azt gondolják, hogy megéri az árát. Tehát te ne akarj olcsó lenni. Ha mindenki olcsó venne, mindenki 18 éves, meg 20 éves Suzuki-val járna. Menj ki az utcára, az emberek nem azzal járnak. Van, aki azzal jár, vagy azért, mert szegény, és nincs szégyen, tehát aki arra telik, vagy azért, mert mi a szép szó erre? Mi a szép szó erre? Filéreskedő, talán ez is szalonképes, de az meg ne legyen az ügyfeled. Tehát ne akarj olyan ügyfeleket, akik szegények, vagy bár lenne pénzük, de túlságosan ragaszkodnak hozzá. Volt egy srác, egy bútorasztalos, ő csinálta nekünk az összes konyhabútort, meg minden nagyon szépen dolgozik, és olyan munkával van tele, hogy a öreg néniknek a hokedliát javítja 2000 forintért kiszállási díjjal együtt, és a mamák már attól rosszul vannak, hogy 2000 forintot kell fizetni. És mondtam neki, hogy ne legyél már ilyen dinnye, nézd meg, milyen szép munkát csinálsz, ezen a konyhabútoron keresné 1 millió forintot, hogyha ilyeneket csinálnál. De az a baj, ha te szegény embereknek, vagy filéreskedő embereknek dolgozol, akkor ők kiknek fognak tovább ajánlani? A saját ismerőseiknek. A nyugdíjas néniknek, vagy a filéreskedő akárkiknek. És attól nem lesz sikeres vállalkozó, te dolgozz olyanoknak, akiknek az ismerősei is jómódúak. Nekem csináltál egy szép konyhabútort, akkor mondom a szomszédnak is, hogy milyen szép konyhabútort csináltál, ha szóba kerül, meg a másik szomszédnak is, és akkor jól fizető munkáid lesznek. Tehát ne akarj olcsón dolgozni pénztelen embereknek. Tehát mondhatjuk azt, hogy nem minden munka jó, és nem minden munkát kell elfogadni. Ügyes voltam, hogy így abba hagytam, ugye? Tehát figyelj, ezt így oda-vissza kell passzolgatni. Fejlődök. Most a kérdésre nem emlékszek, mi volt a kérdés? Szóval az, hogy ugye itt a
következtetés, amit igazából nem mondták ide, hogy levonhatunk, ugye, hogy az ügyfélkört és a munkákat is szelektálni kell, hogy nem minden munka jó. És hogy erről te hogyan gondolkodsz? Pontosan ugye ezt mondtam, hogy nem muszáj minden munkát elvállalni. Nem akarunk minden fűkaszát mi megcsinálni, fűkaszatengelyt, nem akarunk szegény ügyfeleknek dolgozni, és nem akarunk rossz ügyfeleknek dolgozni. Volt egy srác, mondta, hogy rájött, hogy a problémák 90%-át ugyanaz az 5 ügyfél okozza. Fölhívta őket kerekperec így bele a közepébe, és megmondta, hogy nem akar nekik dolgozni, vagy megváltoznak, vagy keressenek másik beszállítót. 3 elment, 2 észhez tért, és mondta, hogy gyakorlatilag nullára esett a probléma a cégnél. Neked nem kell az 5 ügyfél, akivel mindig csak baj van. És még egyszer mondom, ha van marketinged, akkor meg tudod csinálni, hogy ne is kelljen az 5 ügyfél. Ha nincs marketinged, akkor viszont beleragadsz a rossz ügyfelek, meg a szegény ügyfeleknek a csapdájába. Igen. És itt még szeretnék behozni egy új fogalmat, amiről eddig még nem volt szó, az pedig a cash flow. Ugye, hogy ha még nyereséges is egy vállalkozás, tételezzük fel, hogy jó ügyfeleink vannak, csődbe tudunk menni, hogyha nem figyelünk arra, hogy a cash flow-unk jó legyen. És ez egy csúnya szónak hangzik, de hogy egyébként ez egy egyszerű dolog, és hogy el tudnád magyarázni ezt. Igen, a cash flow az a csereboárnak a latin neve. Jó, vicceltem. Kicsit nagy ugrás, de akkor beszéljünk erről. Tehát ugye a sikertelenségnek az első kulcsa, hogyha rosszat vagy rosszul csinálod. De lehet ilyen probléma, amit a Jani nagyon okosan megemlített, ez a pénzfolyam magyarul. Lehet egy cég, dolgozhat egy cég 100%-os profitrátával, de hogyha az a pénz kiragad az ügyfeleknél, vagy beragad a raktárkészletbe, vagy valami, tehát nagyon sokat kerestem a munkákon, de vagy raktárkészletben áll, vagy kint az ügyfeleknél, én úgy megyek tönkre, mert én nem tudom fizetni a saját számláimat, hogy egyébként a cég nyereséges. Tehát a cash flow az azt jelenti, hogy szükséges, hogy mindig legyen készpénz a cégben, nem elég csak, hogy sokat keresünk. Hogyha cash flow problémáid vannak, az attól is, nagyon gyakran attól is van, hogy igazából veszteségesen dolgozol, csak nem tudod kiszámolni, hogy tényleg veszteségesen dolgozol. De mondom, úgy is lehet cashflow problémát, hogy egyébként nyereséges vagy. Tehát a lényeg az, hogy keresd rá, mi az a cashflow, és olvasd el, hogy ez miért fontos, hogy a cégbe a cashflow is meg legyen oldva. De ez gyakorlatban hogy néz ki? Hogyan lehet ezt megoldani? Mondjuk, ha jön adott munkák, és mondjuk arra be kell ruháznom, akkor mondjuk nem vállalok el munkát, hogy jól megmaradjon a cashflow-on? Nagyon gyakran egy kicsit másra fogom most válaszolni, de igyekszem majd erre is. Van ilyen, hogy stressz, direkt rosszul mondok, most nem tudok jól mondani, akkor stressz teszt, tehát sikerült, másodjára, de sikerült. Tehát a lényeg ez azt jelenti, hogy a céged nem bír el mindent. Tehát nagyon fontos, hogy szembesülj azzal, hogy mi a cégednek a tűrőképessége. Van olyan, hogy egy nagy cégnek dolgozhatsz, és boldog vagy, hogy szénni fogod magad keresni, de tedd fel a kérdést, és számolt ki, hogy mi van akkor, ha valami gebasz lesz a kivitelezés során. Tehát kibírja a cégem, hogy ez a nagy cég csak majd 90 nap múlva fog fizetni. Ugye itt a cashflow kérdés. Ha megcsúszok a munkával, és napi 3 millió forint kötbért fog ez a cég a nyakamba varni, azt hány napig bírja ki a cégem? Lehet, hogy egy nagy áruházba, egy hipermarket láncba tudnék árut beszállítani. De be kellene szállítanom 400 millió forintnyi árut, amit majd 90 nap múlva fognak kifizetni,
és lehet, hogy az árunak a 2/3 visszahozzák, hogy nem adták el. És úgy van a szerződés, hogy ha nem adják el, visszaadják. Ez kibírja a céged? Tehát nagyon fontos, hogy tisztában legyél azzal, hogy mi az, amit a céged kibír. Ha pici vagy, akkor ne álmodj túl nagyot. Tehát akkor ne akarj olyan cégekkel dolgozni, például a X autógyár Kecskeméten, ügyesen nem mondtam ki, hogy Mercedes. Például volt ilyen ügyfél, aki oda beszállító, és ott olyan, de nem csak ott, minden másnál, minden ilyen nagy cégnél, olyan szabály van, hogyha miattad áll a termelés az üzemben, mert te nem szállítottad le időben a ajtónyitó kapcsolókat, akkor olyan ködbért rád vágnak, hogy abba belelilulsz. Tehát van-e akkora a cégem, hogy lehet, hogy Kínából nem jön be az áru, amit nekem tovább kell adni egy harmadik cégnek, viszont azért én fizetek napi 200 millió forint ködbért. Vagyok akkora, hogy ezt kibírjam? Mert ha nem, akkor inkább engedjem el. Oké. Még egy dolog van, ami nagyon sokszor visszatér, ugye az adózás, és hogy az adóra szánt pénzt mi mondjuk elköltjük valami teljesen másra. Igen, ez is egy nagyon gyakori probléma, hogy szeretünk, ha tartozni kell valakinek, akkor szeretünk az adóhivatalnak tartozni. A mobil szolgáltató kikapcsolja a mobilt azonnal, a beszállító az naponta hívogat, és akkor mindig az áfával játszok, meg csúszok, meg a befizetni valókkal csúszok. Ez a legveszélyesebb. Tehát az adóhivatal, bár most már azért sokkal gyorsabban lép, mint régebben, de úgy gondolom, hogy annak lehet tartozni. Van egy rossz hírem, a legrosszabb rémálmod lesz az, ha te az adóhivatalnak tartozol, és az eléri az inger küszöbüket. Letiltják a számláidat, végrehajtót küldenek, stb. Ha nem tudod befizetni az adót időben, az azt mutatja, hogy valamit rosszul csinálsz. Tehát az adó legyen az utolsó, amiből te finanszírozni akarod a rossz cégedet. Most hagyj beszéljek arról egy kicsit, hogy ha nem a te rossz céged, hanem a férjedé, a feleségedé, vagy bárki másé. Nagyon sok olyat látok, hogy a feleség nagyon jól keres, a férjnek van egy pocsék vállalkozása, és a feleség tartja el a cégnek a férjnek a rossz vállalkozását. Ilyenkor nagyon fontos, hogy mondjál nemet. Tehát vannak olyan cégek, amiknek meg kell, hogy halljanak. Csak nagyon sok kisvállalkozó ugyanolyan függő, mint a szerencsejáték függők. Miért nem tudja abba hagyni a szerencsejátékot a függő? 8 éve szívok a szerencsejátékokkal, de ha most abba hagyom, biztos, hogy most jön az áttörés, mert 8 év után már jön az áttörés. De nem jön. Tehát ha 2 évig adsz 2 évet a vállalkozásodnak, hogy elkezdjen igazán működni, az rendben van. Veszteséges akkor se lehet, 2 évig se, de mondjuk addig csak elköhög, és utána fog megnőni. Ez rendben van. De ha már 5 éve, 8 éve nem hozza a pénzt a vállalkozás, akkor azt be kell csukni. Tehát ha 5-8 év alatt nem tudod a vállalkozást pénztermővé, komoly pénztermővé fordítani, azt be kell szántani. Vagy le kell ülni, hogy miért nem, amikről eddig beszéltünk, de ha ezeket is megcsináltad, akkor lehet, ahogy beszéltem ezzel a levendulás párnával, lehet, hogy vagy rosszul csinálod, vagy rosszat csinálsz. És ha nem a te vállalkozásod, hanem a házastársadé, akkor viszont állj a sarkadra, és mondd meg, hogy te többet ezt nem vagy hajlandó finanszírozni. Oké, és előbb rosszul mondtam, még most eszembe jutott még egy pont, az utolsó, amiről még szerintem kellene beszélni. Még sokat tudnék mondani, nem engedik. De nincs műsoridőnk. Szóval ugye a hitel szerepe a vállalkozásoknak az életében. Itt már ezt sokszor elmondtad, ugye, hogy a vállalkozásnak a költségeit, a fenntartását azt sosem finanszírozok hitelből, de hogy ezt egy bővebben ki tudnád fejteni? Nem ezt mondtam.
kezdjük a lakossági hitelekkel. A lakossági hitelek rosszak. Kivéve, ha vagy a lakhatásodra költöd, mert valahol lakni kell, vagy tanulásodra, tehát, mert akkor meg befektetés. De hogyha te nagyképernyős tévét akarsz hitelből venni, nyaralni akarsz hitelből, vagy bármi egyébet, az biztos, hogy rossz, mert olyan pénzt költesz el előre, amit még meg se kerestél. Majd ezt valamikor jobban kifejtem, most csak. Tehát ez a lakossági hitel. Azonban a vállalkozásnál ez nem feltétlen így van. Mert lehet, hogy én hitelből veszek egy új gépet, 20 millió forintért, de az a gép nekem 2 év alatt termel 50 millió tiszta hasznot. Akkor megéri hitelből befektetnem. Tehát a vállalkozó hitel az nem feltétlen rossz, de ne nulláról egyre akarj eljutni hitelből, mert nem biztos, hogy el fogsz jutni nulláról egyre. Hanem 1-ről a 2-re már eljuthatsz hitelből, hogyha a cég keres annyit, hogy már most is tudja fizetni a hitelt. Tehát ne a gyönyörű jövőbe reménykedjél. Most ugye, amikor ezt fölvesszük, éppen az iráni háború, vagy nem tudjuk, mi van, tombol vagy nem tombol, de bármilyen hasonló dolog történhet a világpolitikában, amitől jön egy hatalmas recesszió, lehet, hogy már holnap. Tehát ne gondold azt, hogy minden ugyanolyan szép lesz, mint ma. Van egy mondás, hogy reménykedj a legjobban, de készülj a legrosszabbra. Tehát ne abból indulj ki, hogy minden jó lesz. Ugye stresszteszt, kimondtam elsőre, tehát, hogy nézd meg, hogy ha rosszra fordulnak a dolgok, akkor is a céged életképes-e. És ha igen, akkor annyi hitelt vegyél fel, amit már a jelenlegi profitodból és bevételedből is tudsz finanszírozni. És akkor lehet fölvenni hitelt, hogyha ez fejlődés. Nem biztos, hogy érdemes, most ebben nem tudunk belemenni, mert ez már egyéni személyes pénzügyi tanácsadás lenne, hogy a te esetedben érdemes-e. Tehát ne feltétlenül legyél teljesen hitelellenes a vállalkozásban, de azért ne is akarj más pénzéből feltétlen növekedni. Akkor másképp teszem fel a kérdést. Szóval, ha veszteséges a vállalkozás, akkor nem a hitel nem fog megoldani semmit. Az alapvető problémát erre gondoltam. A kérdés volt rossz, mert én okosan válaszoltam. Még egyszer csak viccelek, ne, hogy azt higgyétek, hogy ilyen beképzelt bunkó vagyok. Tehát akkor a kérdés nem arra vonatkozott, amire válaszoltam. Ha a céged, azért kellene hitel, hogy mert a céged rosszul működik, akkor ne. Ugye a pénzügyek alapja, ha már hatalmas gödröt ástál magadnak, az első, amit tenned kell, hogy abba hagyod az ásást. Tehát, hogyha azért kellene hitel, mert már egy hatalmas gödröt ástál a rossz vállalkozásoddal, akkor nem a hitel lesz a megoldás. Akkor szerintem az első adásunknak a végére értünk. Én még mondanék sokat, de nem engedik. Igen. Van. Egyben megegyezhetünk, hogy sikeres pénzügyek nélkül nincsen sikeres kisvállalkozás. Te mondanál még valami végszót? Igen, hogyha akartok még ilyen videókat, akkor szívecskézzétek, meg lájkoljátok, meg osszátok. Meg hogy is volt régen a kiszámolónak a vitatkozna, ha egyetért? Vagy igen. Aztán az emberek túl komolyan vették, és túl sokat vitatkoztak. Nem baj. Na, tehát, hogyha szeretnétek ilyen videókat, akkor valahogy jelezzétek, hogy szeretnétek ilyet, és akkor majd jövünk még adásokkal. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!